Sziasztok! Pintér Kuti Andrea vagyok, okleveles mérnök tanár informatikus, digitális marketing szakértő. Üdvözöllek benneteket a csatornámon. Bemutatom nektek Józsit, aki vállalkozó. Józsi, gondolkodtál már azon, hogy mennyire nyújt színvonalas hatást a vállalkozásod a közösségi médiában? És a weboldalad mikor lett utoljára frissítve? Meg sem merem kérdezni, hogy a mesterséges intelligencia eszközök közül használod-e valamelyiket. Az internet el van árasztva mindenféle minőségű tartalommal, ezért nagyon nem mindegy, hogy a vállalkozásod milyen összképet sugároz magáról, mennyire tűnik ki a többi közül. Az APK Web Solutions vállalkozók és kisvállalkozások munkáját hivatott segíteni digitális szolgáltatásokkal és útmutatókkal, amivel magasabb szintre emelhető a webes jelenlétük. A csatorna a mindennapokban könnyen használható, rövid és praktikus tanácsokkal fog ellátni. A következő témákat dolgozzuk fel: digitális marketing, online vállalkozási ötletek, Canva kép- és videószerkesztés, mesterséges intelligencia eszközök használata a vállalkozásban, valamint WordPress tippek és trükkök a mindennapokra. Most pedig nézzünk egy kis előzetest a csatorna tartalmaiból. Elhelyezem a megfelelő helyre. Amennyiben valamilyen kérdésetek van, bátran jelezzétek azt kommentben, és közösen találunk rá megoldást. Ezen felül a következő digitális szolgáltatásokkal tudsz megkeresni minket: márkaépítés, tartalomgyártás, webfejlesztés, keresőoptimalizálás, közösségi média marketing és virtuális asszisztencia. Mindezen szolgáltatásokról bővebben a weboldalunkon olvashatsz. Köszönöm, hogy ellátogattál a csatornára. Remélem, hogy tetszenek az itt látott tartalmak. Amennyiben szeretnél minden következő videóról értesítést kapni, kérlek, iratkozz fel a csatornára és kapcsold be az értesítéseket. Találkozunk egy következő videóban. Szép napot, sziasztok!